Judo hat mein Leben in allen Wegen beeinträchtigt. Mut ist, finde ich, in Judo besonders, weil man sollte keine Angst haben zu fallen, man sollte keine Angst haben vor vielleicht schwereren Gegnern, sondern immer vorwärts denken und sich immer freuen, wenn man auch mal gegen stärkere Kämpfer kämpfen kann. Hát volt itt a beszélgetésünk során, igen, amikor nagyon nagy erő kellett itt a nagypapám elvesztésénél, vagy tényleg olyan személyes és olyan szívhez kötődő dolog, amikor az ember életében nagyon nagy pofonok vannak, vagy kap, és onnan kellett erőt meríteni. Biztos vagyok benne, hogy a judóból ez nagyon sok mindenhez hozzásegített, hogy át tudjam ezeket sikeresen vészelni, és hát az élet bármely területén azt gondolom, hogy a judó hozzátette az, hogy legtudjuk. De a judo is hozzátette az életemhoz azt, hogy tényleg maradjunk mindig egyenesen, hogy a legnagyobb pofonok ellenére is talpon tudjunk maradni. I came to Nepal because of the mountains, the Himalayas, but also there are very passionate judo players and I wanted to support them. I experienced the judo family everywhere, but here it's something special because people are having nothing but judo and they are very strong bonded. I think after the earthquake they set their goals, their aims very high and step by step they will reach it. Judo is one kind of sport which combines working on your mind and your body, and the kids here, they realize this very soon. It keeps them on going in life. Mutig muss man sein, wenn man auf die Matte geht und vor allem, wenn man jemanden gegenübertritt, der eventuell in der Weltrangliste vor einem ist oder gegen den man eventuell schon 5-mal verloren hat, muss man trotzdem mutig sein, um es immer wieder zu probieren, gegen ihn zu gewinnen. Und mutig sein, an sich selber zu glauben.